Sziasztok, szép napot kívánok! Ez megint egy bejelentkező videó lesz a Budapest-belgrádi vasútépítkezésről, egy kis gyors tájékoztató. Január vége felé járunk, legutoljára decemberben volt egy átfogó videó, az a déli szakaszról volt, ahogy láttátok, a kelebbiai részről visszafelé ő mutatta meg az állomásokat, meg az építkezést. Az itteni környékről, Dunavarsány, Délegyháza, Haraszti, Taksonyról pedig novemberben, tehát eltelt 2 hónap, és eléggé nagy a változás, szépen haladnak a munkálatok, a hangszigetelő falak is szépen állnak, a felső vezetékek is megvannak, az állomások is épülnek, úgyhogy egy gyors kis videóban most ezt szeretném nektek megmutatni. Remélem, hogy ezzel is egy jobb képet fogtok találni, vagy látni az építkezésről. Gyertek velem! A Dunavarsányi állomás épülete éppen a felújítás alatt van, ahogy látjátok a térkövezés, ez szükséges téglák itt vannak és csinálják a dolgokat. Kisvasúti átjáró lassan elkészül Dunavarsány-on.
Sziasztok! Megérkeztünk Dunaharasztira. Nagyon sokan vannak és nagyon sok helyen dolgoznak, ezért nehéz a felvételeket elkészíteni, de Dunaharaszt is nagyon jól áll, mutatom nektek, amennyire tudom. Sziasztok! I just wanna be never say I am. Not calling anyone else. Not falling into a rain. Just like you think I would do. I just wanna spend some time with myself. I'm not texting anyone else. I'm not falling for someone else. Yes, I come back. Yes, I come back. Yes, I come back. Yes, I come back. Hát gyerekek, ennyi lett volna a Dunavarsány, Taksony, Dunaharaszti rész most január végén 2025-ben. Remélem, hogy tetszett nektek is, egy kicsit felfrissítettem nektek az emlékeiteket. Bár több hasonló témában forgató YouTube-os kollega van, aki biztos fog még forgatni, mint az Andris is, például a Tecske Andris, úgyhogy gyerekek, én nekem most ennyi ment, remélem, hogy sikerült, és egy friss anyagot láttatok, hogy áll az építkezés. Szerintem egész jól haladnak, bár az a híresztelés, ami nem tudom, hogy az kacsa vagy nem kacsa, hogy jövő januárban
vagy akár már most ősszel egy bizonyos statuszt átadnak, azt nem tudom, ez majd kiderül, de az építkezés folyik, halad a munka, és várjuk a végét. Szép napot, és ne felejtsetek el feliratkozni, és a különböző gomboknál pedig tudtok tájékozódni, hogyha esetleg támogatnátok a csatornámat és a munkámat, azt megköszönöm. Sziasztok!